What the hell? Oh my god, no way. Valaki offcourt, az old man. Donk, srácok, szedjük össze magunkat, mert Donk az le tudja hozni szerintem. Nyitott egy ajtót valahol. Autó. A Martin kifejezte dolgot. Csalok! Azt akartam ki... Easy, bazd meg, Donk, meg! Geci! Hogy kifejezte, tesó? Azt klippelted, ugye? Hát a klik, kiállt! Clipped and report! Geci, bazd meg, ez legrippeltem, de ez... Ez lesz a videó cím, hogy Donk ment leúgyoztam, de Old Man lever. Ez mit nézed? Basz meg, itt van ki! Hallott tesó, ezek Jobb ajtó. uzsonnáztak ott a sarokban? Szerintro. Kifejezte Donkot megint, hát ezt nem hiszem el. Én az összes alkalmat, amikor megölölt, klippelt ki. Oké. Szóval ezt is. Az összes rajtam. Hát nem tudok lőni. És Donk lők le. Hát akkor nem is baj. Azaz. Jó! Klippelni Fegyver most, vissza, klippel. ott is egy. Klippel. Alattam! Martin. Milán, nézz engem, tudod melyik a jó szkot? Igen. Amit kapott az a csöves.